Szedjük! Futás, súlyemelés, tornagyakorlatok. Bár úgy gondoljuk, korlátok között élnek, ők mégsem ismernek határokat. Down-szindrómás gyerekek, akiket a bolgár köznyelv csak a nap gyermekeiként emleget. Ezek a fiatal sportolók úgy döntöttek, hogy győztesek lesznek. A sport. Ez az egyetlen dolog, amit szeretek az életben. Minden nap. Minden nap edzek. Megszerezni az összes érmet. Ezt akarom. Meg akarom nyerni a 100 méteres futást. A torna az álmom is, az életem. A sport új távlatokat nyit meg előttük, igazi harcossá teszi őket. Már nem csak az határozza meg őket, hogy különös bánásmódot igénylő emberek. Épp ellenkezőleg képesek leküzdeni minden akadályt. A verseny egy nagy ünnep. Ott megmutathatják, mire képesek. És ők nagyon tehetséges gyerekek. Ezt bizonyítják a csapat nemzetközi versenyeken elért eredményei is. Számos érmet gyűjtöttek már. Az edzés tényleg nagyon kemény. Képességeik határát feszegetik. Szlavik segítői 2014-ben válogatták össze a sportolókat. Sok támogatást kapnak, például a szófiai városvezetéstől, ami a termet adja nekik. A fiatalok itt nem csak edzeni tudnak, rajzolni és táncolni is tanulhatnak. És hogy mindez mennyire hatásos, arra Bojan a legjobb példa. Édesanyja szó szerint a kezében vitte, egyedül 50 métert is alig tudott megtenni. Ma már tudok mozogni, sportolok, tudok 10-12 kört is futni, már semmim sem fáj. Bojan nemrég negyedik helyezett lett súlylökésben az America 3 Games-en. Ezt a nemzetközi versenyt Down-szindrómával élőknek rendezték meg Buenos Airesben. Radena is bajnokként ért vissza Argentínából. Távolugrásban nyert aranyat, 100 méteres síkfutásban pedig ezüstöt. 2022-ben az év női sportolója díjra jelölték Bulgáriában. Ez volt az első alkalom, hogy értelmi fogyatékossággal élő sportolót jelöltek a fogyatékkal élő sportolók kategóriájában. Ilyen még sohasem történt. Ő pedig Sasko. Ezüstérmet nyert Dél-Amerikában, amit szülővárosának, Sandanskinak ajánlott, mivel az ott lakók adták össze a pénzt a kiutazására. Köszönöm, Sandanski! Emilián is ezüstérmet nyert, mégpedig hattusában, vagyis hexatlonban. Úszóként érkezett hozzánk, de aztán felfedeztük, hogy milyen tehetsége van a tornához. Így lett az úszóból tornász. Alex aranyat nyert. Ez neki nem csak egy érem, hanem élete legnagyobb győzelme. 2 éve balesetet szenvedett, amit csak egy kis szerencsével élt túl. Az orvosok akkor szigorúan megtiltották neki, hogy újra sportoljon. Még a kórházban volt, amikor az édesanyja felhívott és azt mondta, Alex leállította az infúziót és vissza akar jönni az edzőterembe. Az ember lelki ereje egyszerűen leírhatatlan csodákra képes. Nincs hozzáfogható. És erre nincs is jobb bizonyíték, mint ezek a gyerekek. Újra és újra, nap mint nap.